Jó. Hogyan ismerkedtek meg Freddivel? How did you meet with Freddie? The very first, I actually saw him before I met him. Még mert találkoztak, már látta Freddit. Because I went with a friend to the Rainbow Room at Biba Bíbába volt. in, Egy 19, barátjával. in 1973. And 1973-ban. I was there having afternoon tea in the Rainbow Room. Teászott barátjával. And we were just talking, but then all around us, things just went quiet. És csak beszélgettek, viszont mindenki körülötte csöndbe maradt, And hirtelenjében. all heads just turned, and of course we follow and there at the entrance was Freddie Mercury with the long hair odafordult a bejárathoz, ahonnan Freddie Mercury a hosszú hajával and the belépett. fox jacket and the black fingernails on the left hand. I mean, there were, he just walked into the room and everybody just stopped and looked. Ahogy belépett az épületbe, mindenki csak megállt és csak őt nézte. But the time I first really met him was in 1979. I was working for the Royal Ballet 79-ben találkozott igazából először. in London, Londonban dolgozott. and I was looking after the stage costumes. The Royal Ballet, Színpadi szetteket nézett. every year they did a big special charity show. Minden évben csináltak egy ilyen adományos And they had koncertet. all the dancers coming in from Europe, America to do És their a piece. táncosok mindenhonnan, a világ minden tájáról érkeztek. But they wanted someone different, some the audience wouldn't expect. De valami különlegeset, mást akartak, amit a közönség amire nem számított volna a közönség. And one of the dancers said, well, why not Freddie Mercury? Because he was wearing the ballet slippers on his shows and wearing the tight. Dancer said that? The dancers, yeah, because Freddie was wearing ballet shoes in his shows. Az egyik táncos mondta, hogy miért ne legyen Freddie Mercury, mert hogy ugye ő neki balettcipője volt, és teljesen beleillett. So they thought, hey, he'd be perfect to be, Tökéletes lenne, hogy ballet. And Ballet so also. they got hold of Freddie and asked, would he do és akkor felkeresték, hogy show with the Royal Ballet, and Freddie said, this is before me, apparently he said, yeah, well, I have to be amazing, dance with the Royal Ballet. és benne volt egyben, hogy akkor táncol velük. And so he went to the first rehearsal, and he found out, and the dancers found out, he could not dance. És az első próbán kiderült, hogy nem tud táncolni. Because when he did his movements on stage, it was just what he felt he could do. És ő csak így mozgott, és ahogy ő így érezte, de hát az nem úgy nézett ki. So in the end, he did two songs. He did Crazy Little Thing Called Love and Bohemian Rhapsody. And he would move and they would lift him up and turn him around. And A végén 2 dalt adott elő, és akkor ő mozdult egyet, és akkor felemelték, másik irányba elment, ott is felemelték, és akkor nem kellett különösebben. And at the end, I went backstage, and he was standing there, and I went to him and I said, "Look, excuse me for bothering you, but this was an amazing show with your voice, Queen music, and the Royal Ballet. It just was amazing." És a végén hátrament Peter a backstage-be, ahol ott állt Freddie, és mondta, hogy ne haragudjon, hogy zavarja, viszont ez egy rendkívüli csodálatos show volt, és ez csodálatos volt. And he asked what I did, because it seemed at the Opera House what was my job. And I explained taking care of the costumes. És akkor Peter mondta, hogy ez neki a munkája igazából az, hogy a kosztümökkel foglalkozik, és hogy azokat rendbe tart. And that was the end of the conversation. És ennyi volt a beszélgetés akkor. But then about a week, 10 days later, somebody from the Royal Ballet, from Queen, És egy héttel később rang up my boss a Queenből felhívta Peternek a to főnökét, ask if I would be available to do a 6-week tour with Queen, looking after the stage costumes. hogy megkérdezze, hogy Peter ráér esetleg, hogy egy 6 hetes turnéra elkísérje őket, hogy a
színpadi kosztümökkel So foglalkozzon. that 5-minute conversation Szóval az 5 perces changed my life. beszélgetés változtatta meg az életét Peternek. És mi a legkedvesebb emléke? What's your favorite and dearest memory of him, of you two? Always, whenever anybody asks me this, it's the same thing. I just remember him sitting in the sitting room and garden lodge with 4 or 5 friends, laughing and laughing and laughing. Mindig ugyanezt mondja erre a kérdésre, mindig ugyanez a válasz, hogy amikor otthon ülnek a nappaliban 4-5 barátjával, és nevetnek, és nevetnek, és nevetnek. Pont ezt Because people always think that he was sad. Mert az emberek and mindig that azt he hiszik, hogy was szomorú lonely, volt, és magányos, but he wasn't. de nem volt He az. loved laughing. Nagyon szeretett nevetni. Igen, pont azt szerettem volna megkérdezni, hogy telt egy szabad napjuk, mikor nem volt semmi program, mikor kötetlenül otthon lehettek. And how did you, with Freddie, spend your day when you didn't have anything to do, like you have free time, if you had? No, Freddie had free time, Freddie-nek volt szabad ideje, not me. Peternek nem volt. And what did he do in his free time? He would almost always go out shopping. Amikor szabad ideje volt, elment vásárolni. That was his favorite hobby. Ez volt a kedvenc hobbija. The thing is, I don't think he's ever been into a supermarket, Soha nem volt közérben, but he knew exactly where everything was in de Cartier pontosan and tudta, Tiffany hogy az ilyen and Lalique. luxus kiegészítők és boltok pontosan mihol volt. Cartier, minden egyéb And he would go márkánál. out. He would just go out and shop. És elment And the és thing is, vásárolt he ezekben a wouldn't only boltokban. be for himself. He would find something that he wanted, but almost always he would buy things for other people. És mindig talált magának 1-2 dolgot, amit magának vett, viszont mindig nagyon sok mindent vett másoknak. And then come home and hand, oh, I bought this is És for utána you. hazajött, This és is... mindenkinek szétosztogatta, hogy kinek mit vett. És ő mit kapott? Because Mi if you, in the exhibition, when you look at the presents, Ha the a gift kiállítást section, megnézzük, there's a Lalique bird, which he just brought home and said, here, this is for you. a kiállításban is a ajándéktárgyak között is ott találunk, amiket ő hozott haza, és akkor csak odaadta. És neki- és ő mit kapott And tőle? what did you get from him? The Lalique bird, I got the toad. Azt a kis békát, a kis madarat is. Also there is a nobody uses checks anymore, but there was a checkbook that you used to write out to pay for things. Egy ilyen csak And there's a Füzet. Cartier, Számlafizetés, there's a igen. Cartier checkbook. Egy holder. Cartier. Wow. És mi volt a kedvenc étele? Freddynek. Igen, What Freddynek. was Freddy's what was Freddy's favorite things to eat? Food. When he was healthy, he liked spicy food, not Mikor még egészséges not volt, hot, szerettem chili nagyon hot, but with the spices, with coriander, with cumin, a fűszeres with ételeket, nem a csípőseket, hanem a fűszeres, ginger, amilyen with all those, because you have to think, he was born in Zanzibar, the Zanzibarban Spice született. Island, A and his fűszer mother would have prepared a világában. lot of spicy food. Úgyhogy ezen nőtt fel igazából. So when he was Korianderen, healthy, he loved that. gyömbéren, úgyhogy ezeket But szerette. when he was not so healthy, Mikor már romlott az he egészségi állapota, couldn't take the intense flavors, sajnos nem tudta már befogadni and az ilyen so intenzív the food ízeket, was much more fűszereket, bland, és ezért sokkal egy with ilyen no spices, just a little bit of salt, a little bit of pepper, and kis that's it. sós, borsos ételeket tudott már a végén enni csak. És a cicáknak mi lett a sorsuk? What happened to the cats? There were 6 cats in the house at the 6 end. macska maradt a végén. Oscar, he was the oldest, Oscar volt a legidősebb. and not long after Freddie died, he left Nem sokkal Freddie and után moved in with a neighbor. elment és a szomszédhoz költözött. Because the thing is, he was the alpha male, Ő volt az alfa, but he had no control over all these new cats being brought in, you know,
De nem he volt was the kontrollban boss. abban, hogy sok új macska, akik And then bejöttek. there was more cats brought in. He, as I say, he left. Delilah, Tiffany Delilah és had died. Tiffany elpusztult. But Delilah and Goliath Delilah, stayed in Delilah the és house, Góliát maradtak a házban. and Miko, Lily, and Romeo Lily és were Romeo. found homes. Mary gave them away. Mary odaadta új gazdáknak. Értem. Meséljen még a 86-os koncertről, hogy mi volt ott, ami nekik nagyon tetszett Budapestből. Tell us what was your favorite part in Budapest when you visited for the concert in... I wasn't here for the concert. Nem volt, nem volt itt. I was in Garden Lodge at home. I Otthon missed volt a out. koncert ideje alatt, úgyhogy kimaradt Budapestből. But I have made up for it being involved with this exhibition. De most, hogy ezzel a kiállítással ő itt benne lehet és részesen lehet, ezzel most úgy érzi, hogy kipótolta ezt az űrt. It's an amazing city. You see, the thing is, I've always been a fan of history and going back to the Austro-Hungarian Empire and things. I live in the Czech Republic, which was also part of the Austro-Hungarian Empire. Nagyon szereti a történelmet, úgyhogy igazából az osztrák-magyar monarchiát is szereti. Olyan helyen lakik, ami egyébként régen a része volt az osztrák-magyar monarchiának, úgyhogy szeret mindig így visszatekinteni a magyar So, you kötődésekre. know, for me, it's when we're driving through the city, and I see a bigger version of Prague, for example, and Vienna. I could mix Budapest and Vienna all the time. Ahogy például utazik a városon át, lát részeket, ami Prágára vagy épp Bécsre emlékezteti őt, és azért igazából össze is tudja cserélni őket, hogy most akkor ez Bécs vagy Budapest. And also, I've been incredibly lucky and spent some time in the countryside. És nagyon szerencsésnek mondhatja magát, hogy a vidéken is tudott... where? Lokut. Little village, not too far. It's between Balaton and Győr. Balaton felvidéken is volt szerencséje már megfordulni. I like it. És nagyon I love szerette. traveling. I've always És nagyon loved szeretett traveling. utazni, mindig is. Akkor a napjai most hogy telnek utazással? And how do you spend your days right now? With traveling or With traveling. utazással, így van. I mean, I've been coming here, I don't know, at least once a month for 3, 4, 5 days because of the exhibition for the last year. A kiállítás miatt az elmúlt egy évben minden hónapban legalább egyszer itt volt, egy 3 napot. And I spend quite a lot of time in Switzerland És as well. Svájcban is nagyon sok időt tölt. The way I look at it, while I can, I will. Ahogy ő mondja, ő szokta mondani, hogy ameddig tud, addig megy. Mit üzen a magyar olvasóknak? And what do you want to say to the Hungarian readers? If you like Freddie, you have to come to this exhibition. If you don't know Freddie, you have to come to this exhibition. Also, if you don't live in Budapest, I say do come, because the House of Music, where it's placed in the park, everything about this place, it's I don't know how to describe it. You know, the building itself is a perfect place to have this exhibition. Ha No, I szereted mean, Freddit, akkor el kell jönnöd, ha szereted Freddit, el kell jönnöd, ha nem ismered Freddit, el kell jönnöd, ha nem élsz Budapesten, akkor is nagyon javasolja, hiszen ez a környezet, ahol ez a kiállítás megrendezésre kerülhet, egy csodálatos hely, nem is tudja leírni szavakkal, hogy mennyire szép ez a hely.